És akkor pénteken mikor adják oda a kulcsot? Pénteken? Aha. Jól van. Jól van akkor. Akkor sinem vannak a dolgok. Nekünk meg van egy tengelicünk. Tengelicünk van a madáretetőben. Tengelic, igen, olyan madár. Igen, vörös a feje, utána egy fehér csík, utána fekete, itt ül, ilyen cinkeméretű, és eszi a napraforgót. Lefényképeztük, apád most hozta az állványt is, és arról is próbálja. Lehet, hogy videóra veszi most, lehet, hogy azt csinálja. Akkor belehallatszik, hogy mit beszélünk. Föl lesz téve. Nem. Jól van akkor. Aha. Mászkáljatok, nézelődjetek. Igen, és akkor tapasztalat, hogy ez vagy mi kellene, és akkor szétnéztek, hogy ez jó lenne, az nem lenne. Karnis nézzetek, mert nem hiszem, hogy ilyeneket, miket szeretnétek, hogy szeretnétek, meg ilyeneket. Csak van eredeti szerintem. Jó van, jó, nézelődjetek, akkor is készült, és akkor pénteken te még otthon vagy, és akkor újra mentek. Jó. Jó. Jó van, és akkor utána akár hurcolázhat. Mi van? Mi van? Ja, és? Aha. Ja, akkor nem jó, akkor vágjátok ki a lámpát. Türelmesen. Jól van. Na, hál' Istennek, akkor alakul minden. Na, örülök neki. Megnyugszom majd. Igen, hát. Igen, hogy ne büdösödjön. Igen, hogy ne. Aha, és akkor lehessen tudni. Na, ez még szerencsé, hogy most jött ki egy úttal. Külön. Igen? Nem lehet tudni, mi lesz. Aha. Na, de hát így nem is lett volna jó. 7. érzék működött. Jó van, hát. Jó. Na, hál' Istennek akkor ez. Igen, mondtad, igen, tegnap mondtad. De hát előtte nem volt még semmi ház. Biztos a... Hát lehet, hogy meg volt repedve egy kicsit és szivárgott, de hát az még nem oda ment, hanem csak lefolyt biztos mellé. De mégis. Igen, hát volt mire fogni. Igen. Tehát akkor mégsem. Jól van. Igen, akkor nagyon jó így egyben. Jól van akkor. Na. Jó, menjetek. Na, és akkor... Ők meg már kifizették szerintem. A közös költséget meg ilyenekre csak kifizették, úgyhogy ilyenekre figyeljetek azért.
Mi van kifizetve, mi lesz. Igen, az óraállásokat, minden villanyórát.